A felkelés utáni szédülésnek több oka lehet, de a leggyakoribb a ortostatikus hipotenzió. Ez akkor fordul elő, amikor a vérnyomás hirtelen leesik, mert a gravitáció miatt a vér a lábakba áramlik, és a szívnek idő kell, hogy kompenzálja ezt. Ennek következtében az agy rövid időre kevesebb oxigénhez jut, ami szédülést okozhat. Lehetséges okok. A gyors felállás. Ha hirtelen kelsz fel fekvő vagy ülő helyzetből, a tested nem tud elég gyorsan alkalmazkodni. A alacsony vérnyomás, ha valakinek eleve alacsony a vérnyomása, könnyebben előfordulhat szédülés. A dehidratáció, ha kevés folyadékot fogyasztasz, a vértérfogata csökkenhet, ami szédüléshez vezethet. A vashiány vagy vérszegénység, ha nincs elég vörös vérsejt az oxigén szállításához, az agy oxigénellátása csökkenhet. A cukorszint ingadozása, alacsony vércukorszint hipoglikémia is okozhat szédülést. A szívproblémák, egyes szívbetegségek miatt a vérkeringés nem elég hatékony, ami szédülést okozhat. A gyógyszerek mellékhatása, bizonyos vérnyomás csökkentők, antidepresszánsok vagy vízhajtók is hozzájárulhatnak a jelenséghez. Mit tehetsz ellene? Lassan kelj fel, először ülj fel az ágy szélén pár másodpercig, majd lassan állj fel. Igyál több vizet, a megfelelő hidratáció segíthet a vérkeringés stabilizálásában. Egyél rendszeresen, ha az alacsony vércukorszint az oka, próbálj rendszeresen enni. Mozogj többet. A rendszeres testmozgás javítja a keringést és csökkenti a szédülés esélyét. Ha a szédülés gyakori vagy súlyos, érdemes orvoshoz fordulni, mert komolyabb egészségügyi probléma is állhat a háttérben.